Sziasztok! Ez itt a Műanyag Mihály második rész. Na jó, szóval... Oké, mehet! Az első részben a felnőttek mondták, meg mit csinál. A második részben is megpróbálták, de nekem más ötletem támad. Először is, hogy viccesebbé tegyük a dolgokat, ide hívom az egyik barátomat. Halló! Ha, ott jön. Szavazd be! Ó, ketten akartunk filmet csinálni. Aha, megpróbáljuk. A szerencsére a Petkupánál számít, mit akarnak a gyerekek. Ettől kezdve mit csináljuk a videót, bocsi, a hibákért. Bendi asszisztens jól végzi a munkáját. Nem tudom, hogy látjátok-e, valahol ott lehet látni a PP-jelet. Mert előbb szétvágtunk egy nagyon darab polipropilén. Szóval, ebben a részben ledaráljuk azt a műanyagot, amit a múltkor szétválogattunk. De a nagyobb dolgok nem férnek bele a daráló szájába, ezért ezeket előtte szét kell vágni. Ha még nem csináltatok ilyet, csak felnőttel próbáljátok ki, mert a műanyag elég kemény. A daráló részei. Van egy erős motorja, bekapcsoló vészleállító gombja, szája, torka és egy doboz, amiben a darálék megy. Első fontos dolgok a védőszemüveg és egy szülő. Vagy felnőtt. Na. A darálás első lépése az etetés. Nézzük meg. Ezt le fogjuk darálni. Ebben bedobáljuk a műanyagot, nem szabad az összeset egyszerre. Ne így fel a fejétekbe, mert hogy nem megy be. Utána jön a benyomásra a műanyagnak, mert sok műanyagot le kell nyomni, hogy a fogak bele tudjanak harapni. Mondom, hogy saját felvételek. Nézzétek, hogy milyen szépen lenyomódja. Eltűnt. Na jó, most ezt megengedjük, hogy lemenjen szépen, és azután megmutatjuk nektek a végeredmény. Na jó, itt van a végeredmény, szerintem nagyon szép lett. Szerintem nagyon jó, meg amúgy még jó meleg a surlódás miatt felmelegíti. Szóval így nagyon jó érzés így a kezedet így benne cuccolj. Sziasztok! Ez volt Műanyag Műhelynek a második epizódja. Jó volt ezt az epizódot csinálni, úgyhogy senki nem mondta meg nekünk, hogy mit kelljen csinálnunk. Szóval találkozunk a következő epizódban. És most ezt megolvasztjuk. Nem úgy működik, de sziasztok! Sziasztok!